Érkezett egy szuper kis szettem nem olyan rég, amit nagyon szeretnék nektek megmutatni. Egyrészt azért, mert itt, amit belinkelek, láthatjátok a képernyőn, ott találtok belőle teljesen más színeket is, és szerintem nagyon jó áron van. A másik meg, hogy nagyon kíváncsi vagyok a véleményetekre, hogy áll nekem ez a szín, úgyhogy majd írjátok meg kommentben. De mutatom az első részét. Ez a sportmelltartó része. Itt nem is annyira rózsaszín. Én ezt esküszöm sokkal rózsaszínemnek látom élőben. Van benne szivacs, amit én amúgy ki szoktam szedni, de tök jó sztrecses. És akkor van a másik, ugye a nadrág része. Ez is szuper sztrecses, és popsi kiemelős. Van egy ilyen kis különlegessége, nézzétek, hogy V alakú a varázs benne hátul, úgyhogy érdemes V alakú alsó neművel felvenni, illetve ugye a harmadik része az pedig egy ilyen felső, aminek én külön örülök, meg amikor így